Sziasztok, Anzsi vagyok! A mai videómban egy különleges burgonya krokett receptet fogok nektek megmutatni, ami nem úgy készül, mint a hagyományos burgonya krokettek, viszont nagyon-nagyon-nagyon-nagyon-nagyon finom lesz a végeredmény. Nézzük is, hogyan készül. Szükségünk lesz 1 kiló megfőtt krumplira, 150 g sajtra, 2 kiskanál borsra, 4 kiskanál sóra, 2 kiskanál kakukkfűre, 3 kiskanál petrezselyemre és 150 g keményítőre. Ettől lesz egyébként jó ropogós a külseje. Először is összetörjük a krumplit. Beletesszük a fűszereket és tovább törjük. Ha elkevertük a fűszereket, belekeverjük a sajtot, és jöhet bele a keményítő. Összegyúrtuk, jöhet a formázás. Egyforma nagyságú golyókat készítünk a tésztából. És ha ez megvan, egy kicsi keményítőt teszünk a deszkára, és egyforma rúddá sodorjuk őket. Egyforma vastagságú. Nagyon egyszerűen egyformára lehet vágni. Fogunk egy pizzavágót, és egyenesen levágjuk a széleit. A maradék tésztát ismét összegyúrjuk, és kihengereljük. Most ekkorákat fogok készíteni. Közben feltettem egy kis olajat melegedni, és itt a legvégén ide teszek egy mintát, és emögött vágom el szépen egyenesre a kroketteket. Ha pedig nem érdekel, hogy nem egyforma méretűek, akkor csak szimplán 2-3 fele vágjuk, és mehet is az olajba. Én már feltettem melegedni 2 deciliter olajat, ebben fogom kisütni. Az olaj felmelegedett, addig sütjük, amíg aranybarna nem lesz. Egyébként azt kell tudni, hogy az olaj legyen nagyon forró, és ezáltal gyorsan kell sütni őket, hiszen ha nem gyorsan sütjük, akkor megszívják magukat olajjal. Kisültek a burgonya krokettek. Az igazság az, hogy a keményítőt lehet helyettesíteni liszttel, viszont a végeredmény nem ugyanolyan lesz, mivel a keményítőtől lesz ropogós a burgonya krokett, úgyhogy én ajánlom nektek, hogy ne cseréljétek le lisztre. Amit még érdemes tudni, hogy sütőben is meg lehet sütni, ez esetben érdemes lekenni egy kis olívolaj és paprika keverékével, mert az egy kis extra ízt ad a burgonya kroketteinknek. Egyébként, ha sütőben sütnétek, akkor 200 fokon olyan 15-20 percig kell sütni. Ha tetszett a videóm, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel a csatornámra, és osszátok meg másokkal is ezt a receptet. Köszönöm, hogy itt voltatok velem, sziasztok!